mi atyánk, ki vagy a mennyekben. A Szent Imre Gimnázium egyik diákja Babits Mihály Mi atyánk című versét szavalta el a megemlékezés kezdetén, majd városunk egykori vezetője, Székesfehérvár díszpolgára méltatta az 56-os hősöket. Varvasovszky Tihamér felidézte a 68 évvel ezelőtti fehérvári eseményeket, és hangsúlyozta, az 56-os hősöknek köszönhetjük, hogy az elnyomás idején is megőriztük hitünket és tartásunkat. Azok a fiatalok, akik talán soha nem kaptak semmit a hazájuktól, mindenüket odaadták érte. Micsoda erő, hit kellett ahhoz, hogy életüket kockáztatva kiálljanak hazájukért. Az ünnepi beszédet követően a történelmi egyházak képviselőinek imádsága következett. Együtt imádkozott az 56-os áldozatokért a helyi katolikus, református, evangélikus és baptista egyház. A megemlékezés végén a történelmi egyházak képviselői, Székesfehérvár és Fejérvár megye vezetői, a rendvédelmi szervek képviselői, valamint a civil szervezetek tagjai az áldozatok emlékére közös koszorút helyeztek el.